van kedve még gyere föl táncolni velük, jó gyere? Elkezdünk forogni, gyere forogni te is velem, jó gyere? Ez az, nagyon jó. Gyere, jövünk el előre, gyere velem, és jövünk hátra felé. Ez az, nagyon ügyes vagy, újra jövünk előre, és megint jövünk hátra felé. Figyeljen egy újabb lépés, nézegetünk előre és hátra. Ez az, nagyon ügyes vagy. A bátor felrúgtak a hádére, paput elhagytál. Alakaroson tette a háromszázat zászlóztak velünk a medencében, úgyhogy nem hiszem, hogy őrben szokva zászlóztanak az ember. Jó? Gyere, fordulunk oldalra. És fordulunk visszafelé. Gyere, csak csináljuk együtt. Lépjünk oldalra, gyere. Így, nyitunk, megyünk visszafelé. Ez a, kezdünk el forogni. Egyébként ez a dominikai merengének az alaplépése, de most próbáljuk meg, hogy keresztbe lépünk. Keresztbe, és keresztbe, és keresztbe. Nagyon ügyes vagy. Szerintem ezért még külön ajándékot kaptam, mert ilyen bátor voltál, egyedül is följöttél velem a színpadra. Tehát lépünk keresztbe, gyere, jön az alaplépés, és végre újabb, és rajta, aztán másik lábbal gyere keresztbe. Tehát jobban, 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 jobban. Ez az. És jön az alaplépés, eljutunk oldalra. Csak nyitunk, jövünk visszafelé. Zárunk, nyitunk, fordulunk balra. És visszafelé, jobbra is fordulunk. Elindulunk hátrafelé, ne álljanak elkezdted. Jövünk előre vállázásra. Ez az, újra gyere, lépjünk előre hátra. Egy kis lepedővel, gyertek. Lódítsd előre és hátra, mindig nézd utána, hogy hova rázzunk. És jön az alaplépésünk újra, elkezdjük forogni. És most ballábbal lépünk előre hátra. Elől mindig tapsolunk, gyere. Tap, tap, tap. Alaplépés újra fordulunk jobbra. Figyelj meg, hogy jobban előre hátra, gyere. És mindig fordulunk egy negyedet. Egy negyed. Még egy negyed. Három negyed. És négy negyed. Még egy kör előtt tapsolunk, gyere. És tap. Ügyes vagy. És tap. Figyelj, csinálj egy átterét. És most ballal lépünk előre hátra. És újra fordulunk negyedeket.